Sziasztok! Beszélek mutatni, hogy Excel van 4K 30 FPS-es Action kamerát. Azt kell tudnom, hogy 30 méterig vízzáró. Doboza az így néz ki. Van beépített Wi-Fi, ami iOS meg Android rendszereken működik, vannak hozzá ilyen applikációk. Van a... Na? Leírás 16 megapixeles kamera. Szín, nem tudom mi lehet, black, silver, a videó felbontása, hogy milyen lehet, 170 fokos látószög, 2 Full HD-be 90 percig bírja az akkuja, 900 mAh-es akku van hozzá, súly, a programok hozzá. Na, mondjuk is ki. Na, így néz ki a kamera. Igazából most lehetne venni. A vízálló tokja neki. Itt vannak a... Ja, igen, itt vannak hozzá dolgok. De elég sok minden azért van a dobozdában benne. Tartalékot is kapunk belőle. Ezek itt elég sokat tartalmaz magába. Nem tudom mi lehet, majd mindjárt ezt kipakolom. Utána meglátjuk. Még picire is lehet szerelni. USB kábel hozzá. A töltő. Meg a leírás. Maga cucc az nem kell, így néz ki, ennyit kapunk hozzá. Sisakra szerelhető, külön tappancsok, törlőkendő. Ezek valók sisakra. Ja, igen, ez való oda. Kapunk hozzá sok mindent. Ja, őre szerelni tényleg. Igen, maga a kameraszek kivecsősző, azt ki kell bontanom. Így néz ki a kamera, igazából kicsit tettem be memóriakártyát is már. Na akkor itt a lencse, bekapcsoló gomb, az OK gomb, ez valami visszajelző LED, föl lemászkáló gombok, USB 2, ez lehet a HD, ez a mini HD, itt a memóriakártya, 30 GB-eset tettem bele, itt található az akku, itt a kijelző, kapcsoljuk is be. Na. Gyorsan elsötétült. Nézem, hogy... Na mindegy. Igazából a menüje az nagyon egyszerű. Menü... Ezzel váltogatom, akkor... Igen. Tehát fényképezőgép mód, amit sajnos ilyen homályosan lehet látni, nem tudom miért. Na? A Full HD verziója. Tudom visszanézni a dolgokat. És itt a menüje. És ennyiből elégedve a kamera. Itt a Wi-Fi kijelző, az akku LED, a hangás, a memóriakártya, mennyi helyed van benne, az idő, a mikrofon, miben vagy benne, 4K,
4K-s felbontás, 30 FPS, ez ilyesmi. Majd ki kell próbálni, ezt ki kell tapasztalni, igazából mit tud. Na, az Excelvánnak a bemutató videója ennyi volt. Köszönöm szépen a megtekintéseket. Majd lesznek test videók, még a laptopnál sem jutottam el odáig, hogy csinálják még játékvideókat, mert sokat dolgozok napi szinten. Na, még egy valamit elfelejtettem mondani, tényleg mielőtt elköszönök. És ez ott maga a vízállótó. Igazából elég könnyű kinyitni. Ez le van zárva, ezt a kis fogantyút elhúzzuk. A kis fogantyút elhúzzuk így, ezt fölnyissuk, ezt még megemeljük így. Jó, ennyi a lényeg a kinyitásnak. Na, ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!